Mindenkit sziasztok! A mai videóban bemutatom nektek a Chapter 5 vagy Chapter 6 Season 2-t. Előző videóban is volt egy kis szóhiba, vagy egy mondat elmondás. Íme az új aranyos rész. És én ide fogok kiugrani Prime City-be. Szóval, amint lent vagyok, majdnem lent, érkezem. Na, ma majdnem lent vagyunk, itt a bank. Itt van valahol. Ez Seaport Cityből ellopták. Vagy nem tudom, mert ennek a épületnek a helyére került egy bank, szóval gondolom ellopták. És kicserélték a Farkas bankjára. Ez a tier 1 skin, hogyha tetszik. Szerintem eddig a legjobb tier 1 skin. Adtam azon kívül, hogy új sniper. Na, Juice WRLD, ingyenes skinmentes terület. Nem szabad ingyenes skineknek lennie. Van egy csak-csakom. A csak-csakot most már megcsinálták, olyanra, mint minden fegyvert. Vagy mi? Mindig megadna egy shieldet, hogy iszod, de ezt nem lehet megszakítani. Fokozatosan tölt. Látják, nem lehet megszakítani. Csak akkor, hogyha maximum vagy, akkor még van benne. Kakaó. Basszus, jó kancsa vagyok. Azt hiszem, hogy én fogom megtrollkodni, de ő troll. Sokkal nagyobb troll. Azt hittem, hogy nem fog kijönni. Hát ez most meglepett. Nem mindegy. Kifejött a sotim. Én azt mondom, hogy kéne egy távoli célpontot. Ja, amúgy visszatértem amúgy. A sniperről jut eszembe. És kaptam minit, és előbb ittem meg a nagyot. Perfect time. Tudtátok, hogy a shotgunok 50%-kal ritkábbak lettek, 75 helyet rámentek 25-re. Az emlegetett előbb vissza már. És miért vagyok kijelölve? Oké, valaki ledobta a bombát. Ezek nem menők, hogy mennek a mosógépek. Én azt mondom, szerintem itt vagyok, mert félek, hogy valaki az a szkennelős fickó az rám robbant egy-kettőt. Itt a farkas egyik nyaralója. Lopjuk már ki. A farkas most a gonosz, majd lesz amúgy meg a jó. Ez az történet ebben a seasonben. Nem kell nekem a szürke. Nekem medkit kell. És max HP-n vagyunk. Újra. Vagy voltam ebben a videóban ma max HP-n? Ez jó kérdés, mert én nem figyeltem. Szerintem nem. Plazma lövő, a legópébb cucc ebben a seasonben félig meddig. Lehet, hogy OP venni a baseball ütő. Majd meglátjátok, már fix fogok találni. Előbb nagyon rossz volt az én, mert most meg hacker vagyok. Hát, igen, ezt most be kellett volna snipe-olni. Júj! Előbb borzalmas, én lett hackerém, értitek? Rosszból jó. Tényleg ezt csinálom medál.
Nincs nem medál, csak a medál képességű vízbe belementem. Szereztem egy rare pumpot. Harc lesz itt. Most. Ez a befézelés még mindig nagy. Még van itt valaki? Hát... Bemelegettem, én úgy érzem. Nézzük, mi van benne. Nagyon remélem, hogy valami legend. Epic Sniper. Nyom, finom. Érdekesség erről a sniperről. Be lehet zoomolni. És ki. Mindegy. Arcokat hall a fülem. Nélkülem harcoltak. Kipróbáljuk ezt a snipert. A szervezése gyenge, de nagyon pontos. Nagyon pontos. Nem mondom, hogy nagyon jó sniper. De jó. Ez jó sniper, csak nem a legjobb. Még itt azt hiszem a másik, vagy itt megölt. Nem, itt van. Ja, és a sziget is még itt van. Bár nem azt a medált adja, amit láttok, nem a sok Unixét, hanem úgy tudom valami más miatt, és a Hollow Twistert adja Mythicbe, ami addig a vonaton volt. Kinyitottam egy új fegyvert, baseball ütőt, ezt sorozom el, már nem annyira szoktam ilyen verekedőseket, sima a charge, és így BAM! Nagyot üt. Mindegy. Top 11 emberek, megnézem azt a lenti arcot. Figyeljetek, abba belelövök egyet. Ez pont elé ment. Ez brawler droppos, vagy hogy mondják. Azt hiszi, hogy nem látja senki. Legalábbis egy ideig azt hittem, mert utána észrevett. Top 9, és rajtam kívül 80 vannak, szóval. Emberek, nézzétek, mit találtam, egy páncélkocsi. A medállostól írtózom. Hát emberek, nem minden arany, ami fénylik. Harcba álltam, és majdnem meghalok. És meg is haltam, top 6. Köszönöm, hogy itt voltatok. Majdnem megöltem, nézzük, hány HP-je volt. 20. Hát nem minden arany, ami fénylik, nem minden jó ötlet, amit csinálsz. De köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok, és kérlek iratkozzatok fel.